Sóskútnak ugye nagyon régi szőlőtermő gyökerei vannak. A megvásárolt pincébe tudtunk egy reduktív technológiával kialakítani egy modern pincészetet, ahol most beszélgetünk, itt mellette pedig fahordóban is tudunk borokat érlelni. Bársonyos egy kis faluban van lent a szőlő, ott van egy feldolgozó üzemünk, ott készítettük el ezt a bort, és itt a díjnyertes írsai olivérünknél próbáltuk úgy meghatározni a születidőpontját, hogy inkább a savtartalom egy kicsit alacsonyabb legyen, de a bornak a beltartalma pedig kellemesebb legyen. Hát már ez a 4. alkalom, hogy neveztem a Vinagóra borversenyre, mivel hogy egy nagyon értékmérő borversenynek tartom, és nagyon nagy megtiszteltetés eredményt elérni, akár arany vagy ezüstérmet is, akkor most ez a csúcs tulajdonképpen.